nem lehet focis adás szurkolók nélkül. Ebben a kocsmában éppen meccsre készülnek a Fradi rajongók. Sziasztok! Sziasztok! Balázs, Bánk, Hunor, Laci, csak hogy alfabetikus sorrendben maradjunk. Sziasztok! Ez a törzs hely? Köszönöm. Meg egy fekete autó. Az majd elvisz. Az majd elvisz? Szóval ez a törzs hely. Itt legalább sem ez a kiindulásból megcserült. Igazából a törzs hely, amikor azt hívjuk igazából, amikor van, hogy megyünk a meccs után, az egy másik hely, de a meccs előtt, a Fradi pályáz közel egy ülekező. Ezt is hívhatjuk az alapvetően. Most az úgynevezett alapozás folyik? Nem, így ülünk össze. Így ülünk össze. És utána egyben a csapat. Ferencváros Kaposvár meccs, ugye, ami most vár ránk. Én is megyek veletek. Mi az, amit szem előtt kell tartsak? Semmi kell, kötelem nincsen. Azt veszem, hogy mindenki tartsa tiszteletben a fanizmus, mint olyat. Az, hogy valaki szurkoló, az teljesen normális. Tehát egy másik országban, mondjuk egy Barcelonában teljesen normális. Mindenki Barcelona szurkoló. Münchenben, hogy München szurkoló. Torinóban, hogy Juventus szurkoló, akármi. Magyarország is természetes az, hogy valaki Fradi szurkoló. És akár egy olyan hölgy, mint te, vagy egy bárki, fogja magát, és kijön a meccsre, és jól érzi magát. És talál egy társaságot, mert itt jól érzi magát, és itt jó emberek vannak. Nagyon jó közösséget lehet találni. Tehát én így a kis diákként kerültem ide 14 évesen, és alapvetően a lábon nőttem föl. Tehát az utóbbi 20 évemet azt itt töltöttem, és nyilván van egy olyan közösségbe csöppentem be, amit hittem szerint máshol nem tudtam volna megkapni. Egy olyan erős és aktív és nagyon jó gondolkodású közösség, ami szerintem párját ritkítja egyébként az országban, és ez egy nagyon jó érzés, hogy ilyen erősen tartozhat valahol az ember. Ugyanis ez a közösségnek egyetlen nagyon fontos jellemzője van, hogy kétféle alapon szokás Magyarországon és a világban szerveződni, valami ellen vagy valamiért. És ez a közösség, ez pontosan valamiért van. Tehát a fradizmus, mint érték, nem véletlenül mondtam azt, hogy tiszteletben kell tartani a fradizmust, mint olyat. Ez magában egy pozitív érték, olyan, ami közösséget teremt, hagyományokat ápol. 113 éves hagyományokat lassan. 1890 óta létezik, és azóta egy közösséget jelent. És mind a mellett, hogy ha lemegyünk vidékre, elmegyünk, teszem azt Diósgyőrbe jövő héten, elmegyünk Zalaegerszegre, Kaposvárra, bárhová, és a helyi falistákkal találkozunk, mert falisták mindenhol vannak, akkor mint hogyha barátokat találkoznak. Úgy köszöntjük egymást, mert valami összeköt. És ezt a szeretetet, ezt az elhivatottságot, vagy csak simán egy közösséghez való csatlakozás vágyát, ezt is ugyanúgy a szüleitektől kaptátok, mint mondjuk Hunor, ha jól hallottam, akkor 11 hónapos korában már Fradi meccsen szurkolt. Szerintem én jártam, mert állítanak a fél éves koromban visszatett ki a szülőim, Tatabányi Ferencváros mérkőzésre. Szerintem meg így értem, mert nekem a nagyapámnak az apja is ferencvárosi volt, innen telepítették ki 50-be, és már ők is jártak meccsre, úgyhogy ha az én gyerekeim kijönnek, már 5. generációs fradisták lesznek. Hunor, te miért szeretsz apával meccsekre járni? Nagyon szeretem őket nézni, mert nem akarom, hogy apa megmondja, és nem, és és akarom nézni a meccset. És azt mondod, hajrá, Fradi? Igen. Hogy mondod? Csak azt, hogy hajrá, Fradi, meg azért is lehetek, mert hát, ha ott van Ádám a bajától. Na tessék, ez egy nagy közösség, egy nagy csapat. Tehát most nincs mivel kocintanom, de egészségetekre. Hajrá, Fradi! Ugye a császár Albert Flórián nem is annyira régen, egy-két héttel ezelőtt halt meg, és ezt a hozzáértékőrzés jegyében a barátaim felfestették. És a szurkolók festették? Ezt a szurkolók festették fel, így van. Ugye itt Gyorsi Tibortól kezdve Dalnoki Jenőig mindenki rajta van ezen a falon, hogy legyen mire emlékezés, legyen mindenki tudja, aki itt elmegy, hogy mit jelent a Ferencváros, és milyen nagy emberek, nagy játékosok fociztak ebben a klubban és csapatban, akik egy afrali mentalitást képviselték, és értelemszerűen ez egyfajta kegyhelyé vált az elmúlt hetekben. Ez konkrétan, amikor mi kijöttünk a kegyeletünket
kifejezni Albert Florian halála után, akkor mi ide jöttünk, és nem a székház elé, mert azt gondoltuk, hogy ez az, ami éltó, mint Albert Florianhoz, mint például a saját társaságunkhoz. Pár lépéssel arrébb a falon szintén olvastam egy nagyon szép mondatot, most lehet, hogy nem tudnám szó szerint felidézni, mert most olvastam életemben először, de te biztos tudod fejből. Én sem tudnám egyébként felidézni pontosan. De hogy küzdj, törekedj, és ne elégedj meg azzal, ami vagy, hanem azért küzdj, ami lehetnél. Ez egyébként, ez a típus felésre mentalitás, azt gondolom, de ez sokkal többet üzem mindenkinek, mint pusztán fradizmus. Nagyon-nagyon olyan kevés ilyen csomópont maradt, ahol az emberek egymásra találnak, ahol azt gondolják, hogy egy közösséget teremtenek, és valamiért, ugye azt mondtam, valamiért cselekszenek, és nem valami ellen, hanem ahol feltöltődhetnek, ahol azt érezhetek, hogy egymásért felelősséget vállalhatnak, és jó ott lenni. Mert tudom, hogy aki mellettem áll, az ugyanúgy gondolkodik, még hogyha soha nem is beszéltem el egy szót sem. Mert mindig a közösség a megtartó erő. A közösség is az érték, tehát én inkább az értékre helyezném a hangsúlyt, hogy tudsz egy olyan értéket továbbadni. Albert Florian, Nyilasi Tibor, Varga Zoli. De hát a közösségek ezen értékek mentjén szerveződnek. Pontosan ez a lényege. A közösségnek az érték fenntartása. Aha. És azt gondolom, hogy egyébként a magyar nemzet fenntartása is erre kéne, hogy épüljön. Egy olyan közös pontot találjál meg, olyan érteket tudjál képviselni, és olyan érteket tudja átadni a következő generációknak, ami összetart, és nem ami szétválaszt. Nem arról szól az egész történet, hogy az egész életed, hogy új mobiltelefont vásároljál, vagy új autót vásároljál. Hát jó esetben, hát nem szabad, hogy arról szóljon, mert manapság erről szól az egész történet. Hanem arról szól, hogy valamit építsél. És a falinak a hagyománynak a fenntartása pontosan erről szól. Na menjünk akkor szurkolni. Menjünk arra menjünk? Erre menjünk, aztán erre? Meglátjuk. Okay. Hát sokon. Sok? Meg tudod számolni? Hát nem. És itt voltál, amikor a Paksen lejátszott a Fradi? Igen. És milyen mezben volt akkor a Fradi? Feketében. De miért voltak feketében? Az Albert Florian miatt. Meghalt. Ó, szegény. Na, öreg volt. De nagyon jó focista volt. Ő a Magyarország egyetlen aranylabdása. Balázs, most a fél időben vagyunk. Hogy értékeled a meccset? Hát pontosan olyan meccs, amilyet várható egy ilyen borzasztó idény zárásaként. Tehát egy 0-0 hangulattalan, talán az idén a leghangulattalan a mérkőzés, de mindegy, nem érdekes a hangulatos győznünk, ahogy aztán ennyi ez a fontos. Pedig a szurkolók nagyon azon dolgoznak, hogy mégis legyen itt valami. Nyilvánvaló, azt gondolom, aki fradista, az az én két szurkoljon, és az én ki, hogy ez a győzni lássa a csapatot, az egyértelmű. Hajrá, Fradi! Szokták mondani, hogy a nézők a 12. ember, és ez itt tényleg így van. Van rajtam egy zöldfejes sár, és a hangom, majd próbálok minél hangosabban szurkolni a csapatnak. A család magyarság tudott. Ez a Ferencváros. Reinhold Messner világhírű hegymászó szerint a végső határ szélén mindig kiderül, hogy jóval többre vagyunk képesek, mint gondolnánk. Ezzel a gondolattal búcsúzunk Önöktől mára, reméljük, hogy egy hét múlva is az utókorral tartanak. Viszontlátásra!